Sziasztok, itt vagyunk egy Vadi új Sims epizóddal, és próbálom elhelyezni, hogy hol is hagytuk abba. Igen, szerda 10 óra van, úgyhogy itt az ideje a srácokat elküldeni, aludni. Ide, igen. Mégpedig ez lesz itt Porzi ágya, ez pedig David ágya, és igen, késő este van, irány aludni, aztán holnap folytatjuk. Hamarosan fel is ébrednek a srácok, és ugye azért érdekes ez, mivel már csütörtök van, ami azt jelenti, hogy ez az utolsó napunk a nagy vizsga előtt, amikor is bizonyítanunk kell mindent a záróvizsgán, ugye akkor leszünk nagyjából a képzésünk felénél, majd a kreditkiírásoknál ezt meg fogjuk látni. Igen, lassan keljetek fel, max az energiátok, elvégre. És aztán itt az ideje egy kis reggelinek. Minden tele van romlott étellel. De nagyon durván. Egészen szuper ez a kolesz. Ez a normál minőség, rendben. Akkor vegyünk egy tányérrel. Te is vegyél egy tányérrel. Aztán talán még belefér egy zuhany, és indulni is kell a suliba, és ma nagyon bele kell húzni, hogy ugye a maximumon tartsuk a tanulmányi mutatóinkat. És egy szuper ötöst bekebelezzünk majd holnap a záróvizsgán. Az, hogy állandóan cipelik a hátizsákot, ez valami fantasztikus. Igen, egyébként tényleg ki lehet kapcsolni és levenni a hátizsákot, de szerintem olyan vicces, hogy inkább hagyom a dolgot. Ó, most elrontottad az zuhanyt, komolyan? Így szerelőt. És addig is, amíg nem megyünk suliba, pingpongozzunk egy kicsit, mert miért ne? A tesóval. Ó, te még lezuhanyzol előtte? Oké. Na, de aztán menni is kell suliba, úgyhogy nem marad idő pingpongozni. Mindenképpen a kemény munkát fogjuk kiválasztani, hogy totál a maximumra felvigyük a teljesítménymutatót. Ó, és most gyakorlat van, ráadásul. Igen, mert csütörtök van, úgyhogy nem kell egy uncsi előadáson bent ücsörögni, hanem csak gyakorlaton vagyunk. Szuper, rajzolgat. Ó, a festészet jártassága fejlődik szépen. És közben megy fel a mutató. David pedig... Jó lenne, ha nem késne el nagyon. Ő pedig ugye azt hiszem mindjárt belül egy előadásra. És megpróbáljuk elérni, hogy ne átaludja az egészet, hanem mondjuk jegyzeteljen. Tegyen fel kérdéseket, és vegyen részt az előadáson. Ó, szuper, maximum Borzinak a tanulmányi mutatója, úgyhogy... Annyira nem kell aggódnia a holnapi vizsga miatt, de azért tudjátok, hogy úgy játszom a játékot, hogy mindig a maximumot hozom ki belőle, ezért most is pontosan ugyanez fog történni. Ráadásul szeretne tüntetést kezdeményezni, amit most azért nem fogok megtenni, mert tényleg ezt a napot arra akarom szánni, hogy minden tökéletes legyen a holnapi vizsgán, és utána még lesz azt hiszem egy napunk, itt az egyetemen talán, és majd akkor ráérünk ilyenekkel foglalkozni. Ennyi is volt már a suli. Hát ez szuper, igazából veled festetünk. Falfestményeket akar festeni. Van hely? Nincs, ezeket le kell szednünk. Ó, nem kezdje újra. Ó, ezt be se fejezte. Na nem baj, szedje le. És utána mindent teleaggatunk falfestményekkel, attól növekszik egy csomó mutatónk is, és boldogok is leszünk, szóval az egészen jó lesz nekünk. Te közben mit csinálsz, ember? Ó, te is maxon vagy, király. Ah, na, hogy egy kis ívólevet tölt magának, mi más csinálna? Viszont, ami inkább jó lenne, az edzeni egy kicsit, mégpedig jó tempóból, hogy egy csomót tudj edzeni. Na, ha letetted, csörög a telefon. Jó, most senkit nem érdekel, hogy csörög a telefon. Falfestményt. Egy csomó kicsi falfestményt, hogyha csinálunk egymás mellé. Akkor megpróbáljuk teljesíteni ezt.
a wow plusz 1000 boldogságpontért ezt a vágyat, hogy 10 falfestményt csináljunk végül is. Mert miért ne? Mellé fér ez az. Ennyit úgysem fogok tudni lefesteni még ma, azt hiszem, de azért megpróbáljuk. Biztos, hogy nem tudunk már ennyit lefesteni, de hát ne se baj. Te pedig szépen edzel addig jó tempóval, úgyhogy ez egy csomó ideig ki fog tartani, bár nagyon büdös vagy, de majd utána megfürdesz és kész. Egyébként ez az egyetlen egészen idegesítő az egyetemben, hogy... Valahonnét mindig jön a zene, de tényleg... Nem innen, ezek szerint. Ó, például innen. És még valahonnan. Ó, innen. Ó, köszönöm, végre csönd és nem mordít a fülembe a zene. Mi történt? Ó, valaki éppen elhalálozik. Itt a koliban. Oké, hát előfordul, hogy az emberek a vizsga hatására enyhén stresszesek lesznek és meghalnak. Nem, egyébként ez így szó szerint nem fordul elő. De valószínűleg nem evett a csávó. Egy ideje. Oké. Nagyon gyászolunk. Igen. Azt se tudtuk ki a srác, de oké, rendben. Borzi, veled mi a helyzet? Léptünk előre egyet? Ja, szomorú. Igen, igen, a halál miatt ennyire szomorú szegény. 7-es szinten van a lázadók között, ami egészen fantasztikus. Viszont itt lenne az ideje ennél kicsit, ha már egyszer ilyen baromi rossz kedve van, legalább a hasa tele legyen. És kellene is csinálni néhány dolgot annak érdekében, hogy jobb legyen a közérzete, mert így elmenni vizsgázni nem éppen jövedelmező dolog. Úgyhogy fogunk egy kicsit fogat mosni, meg kicsinosítani magunkat, meg ilyesmi. Meg utána talán felmegyünk és játszunk is. Vagy elég késő van, úgyhogy most már inkább alszunk. Ó, hogy még csak most hívott szerelőt? Oké, végül is. Órák kérdése. És meg lesz javítva a másik zuhany. És őt is inkább elküldöm már most aludni, majd reggel harap valamit. És megint alszik valaki az ágyunkban, ez borzasztó. És aludjon. Ne, te menj el innen addigra, légy szíves. Ah, oké, szuper. Mindjárt fel is fognak ébredni, és itt az ideje, hogy elég komolyan tegyünk valamit annak érdekében, hogy jobb legyen a kedvük, és ne csesszék el a vizsgát, amiatt, mert meghalt egy társuk. Ami oké, elég jó ok, de lássuk be azért... A játékban nem feltétlenül azt szeretném, hogy ez határozza meg a későbbi eredményeket. Wow, ez ki? Na mindegy. Mármint nem is ismertük a tagot. Jó, belefér egy zuhany meg, vagy inkább egy kis szórakozás. Mégpedig asztali teniszezzetek. Aha. Te is menj vele játszani, ha bezabáltál. Ó, ne, és menni kell a záróvizsgára. Még egy perc pingpong belefér. Oké, örültünk egymásnak, és most ideje vizsgázni. Próbálkozzon keményen. Egyébként itt tök aranyos opciók vannak, például könyöröghetünk a professzornak jó pontszámért. Ami akkor egész jól működik, hogyha jó kapcsolatban vagyunk a professzorral. Valamint puskázhatunk a vizsgán. Ez a lázadóknak egészen könnyen megy, főleg, hogyha előtte csinálnak egy olyan opciót az okostelefonon vagy a számítógépen, hogy lopják el a vizsgaanyagot.
amiért aztán elkaphatják őket, és nos igen, ennek elég sok negatív következménye van. És nagyjából ennyi, úgyhogy most lássuk, hogy teljesítettek az első vizsgán. Kiválóan! Szuper! Mind a ketten kiválóan teljesítettek. Úgyhogy amíg nem kezdődik a második vizsgátok, addig... Képpapírollozzatok egy kicsit. Ó, nem, mert menni is kell a másik vizsgára. Úgyhogy akkor nem kőpapírozunk. Kőpapírollozunk. Keményen próbálkozunk. Igen. Igen, igen. Közben kaptunk egy meghívót egy hordós bulira. Ó, mégpedig Normától, szuper, mindenképpen ott leszünk. Ezek tök rendszeresek a vizsga utáni bulik, úgyhogy ezt mindenképp meg fogjuk látogatni. Időközben Borzinak olyan rossz kedve lett, hogy át kellett váltani közepes energiára, de mivel maximumon remélem, oké, így is kiválóan teljesített, és dicsérettel végeztek. Szuper, igazából ennyi volt a vizsganap. És elvileg egyébként, most kijöttetek meg minden, szóval... Elvileg a hétvégén most haza fognak minket utaztatni, legalábbis, ha emlékezetem nem csal, ez így működik. Harapjunk egy kis mikrózott ételt mind a ketten. Fenn vagyunk a dékáni listán, magasan a léc felett sikerült letennünk a vizsgát, úgyhogy tök szuper, mindenki örül, mindjárt el is megyünk majd bulizni, hogyha kaptuk a hírt, most kaptuk a hírt, hogy kezdődik a buli. Itt már nagyon modern módon SMS-ben jön csak mindig a hír, nem pedig hívás formájában, hogy induljunk el a bulira. Irány! Irány a buli! Igen, egy nap van hátra, szórakozunk egy kicsit, aztán hazautazunk a szülőkhöz, és... mi az, hogy nincs elérhető interakció? Figyelj az időjárást. Nem, azt akarom, hogy Borzi is eljöjjön a buliba, mert azért neki is kijár egy kis szórakozás. És egész sok ember van itt. Viszont egyébként azt keresem, hogy hol lehet hordó itt a buliban. Mert ugye elvileg ezt hordós bulinak hirdették meg. És én nem látok sehol hordót. Ó, oh, wow, viszont valaki mesztelenül reagál, rohangál, ez egészen vicces. Te pedig, ha ide értél, akkor foglald el magad, nem tudom. Nem tudom, csinálj valamit, érezd jól magad. Ez egy buli. Ó, iskolai biztatás. Nem. Van barátnőnk. És tényleg nincsen hordójuk, akkor hogy hirdettetek ti hordós bulit? Hát ez nem igaz. Na jó, egy kicsit... gadja ez a buli egyébként. Ó, és villant egy kicsit, oké, végül is. Jó. Hát ez a buli nem valami nagy szám, mindenki messzen rohangál. Kb. Te hol vagy? Te meg csak itt eltévészget. Igen, ilyen egy záróvizsga utáni buli. Ezek szerint a Sims-ben. Nincs semmi különösebb esemény, nem nagyon buliznak. Azt hittem, majd itt hordón fején állhatunk meg minden, de úgy tűnik, hogy tényleg nincs. Nincs semmi érdekes. Valahol itt van Norma. Vele legalább interakcióba léphetnénk. Te vagy? Nem. Te vagy? Nem. Oké, hát ez egy egészen érdekes buli. Úgyhogy mehetünk haza, igazából. Ha csak... Ó, a kis kleptomán emberünk vissza nem jön, és megpróbál elcsenni valamit. Mondjuk egy olyan szobából, ahol nincs senki. Nem tudok ellopni semmit?
Ezek szerint nem. Ez mi? Ó, ez egy ébresztőra. Oké, úgy tűnik most semmit nem tudok ellopni. Viszont akkor menjünk haza, hiszen este van és késő van. Hajnali 2 van. Fergeteges bulin vehettünk részt. Egyszerűen zseniális volt. Nem, egyáltalán nem. Úgyhogy irány aludni egy kicsit. Mert az energiájuk már eléggé a padlón van, ahogy láthatjuk. És reggel 8-kor megjelent automatikusan, hogy vegyék át a bizonyítványokat. Csak így büdösen, koszosan, álmosan. Szuper, pont a képzés felénél vagyunk, és mind a ketten 5-öst kaptunk mindkét tárgyból. Úgyhogy ez tök szuper. Hallgass a panaszkodást. Oké, oké, srácok, nyugalom. Dobálja? Hogy játszanak adogatást, értem. Oké, szóval ennyi lett volna a záróvizsga, és hamarosan hazamegyünk egy kis szünidőre is, úgyhogy köszönöm, hogy velem voltatok, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!